Sziasztok! Idén is elérkeztünk ahhoz a dátumhoz, ami bizony az E3-ot hozza el a játékosoknak. Ez biztos, hogy sokan követitek, tekintve, hogy nagyon sok játékszerető embernek megdobogtatja a szívét ez az esemény. Tekintve, hogy a játéktörténelemnek mindig a legnagyobb dolgai itt történnek az E3-on Los Angelesben a 3-4 napban. Ugye az idei év az különleges és speciális eseményeket tartalmaz, tekintve, hogy az új generációs konzolokat most mutatják be, a Sony részéről a PlayStation 4, a Microsoft részéről pedig az Xbox One, amivel találkozhatunk, amit most megismerhettünk még jobban. Természetesen már mind a két cég tartott egy ilyen kisebb kis bemutató szerűséget, de az annyira nem volt nagy durranás. Ugye, hát megmondom őszintén, kellemesen csalódtam. Vegyük sorra. Ugye a Microsoft konferenciával kezdődött. A Microsoft az első bemutatóján, amikor az Xbox One-t bemutatta, nagyon sokat beszélt arról, hogy tévét lehet rajta nézni, milyen multifunkciós képességgel fog bint, tehát játék közben Skype-olsz, játék közben filmet nézel, filmnézés közben játszol, Skype közben játszol, játék közben Skype-olsz, netezel, és így összekeverték az egészet, és ez így nekik nagyon jó volt, legalábbis azt hitték, hogy jó lesz. De nem. Nem elég, hogy mindenki azzal kritizálta őket, hogy úgy néz ki, mint egy VHS, még le is szólták, hogy nagyon sokszor ugye a tévé került szóba, amikor ez egy játékkonzol, úgyhogy igazából nem erről kéne szólni, hanem a játékokról és a játékokról. Hát nem erről szólt az első bemutató, ellenben az E3. A Microsoft megint bemutatta azt, hogy igenis, akármennyire is mindenki szereti ellenszenvesnek beállítani a Microsoftot, nem az. A Microsoft most kiad egy új Xboxot, amit hogyha megveszel Xbox 360, tehát nem az Xbox One, hanem az a 360, amihez havonta kapsz két ingyen játékot. Azt hiszem, hogy CD olvasó nincs benne, tehát ez csak letöltésekkel működik, de nagyon jó lehetőség. Tehát ebből látszik, hogy a Microsoft nem szeretné megölni, nem szeretné lefejezni a 360-at, hanem továbbra is szeretné életben tartani. És ugye azt is fontos megemlíteni, hogy játékok százai fognak még megjelenni Xbox 360-ra, tehát egyáltalán nincs az, hogy diszkriminálva lenne most az Xbox 360 az Xbox One megjelenésével, de beszéljünk az Xbox One-ról, mert ez egy kicsit érdekesebb téma. Ugye az Xbox One már láttuk, mindenki elkönyvelte magának, hogy csúnya, egy VHS lejátszó, gagyi kis eszköz lesz. Hát most azért szerintem a Microsoft megmutatta, hogy van abba szufla, és bizony nagyon jó játékok fognak ráérkezni. Nézzük például, ott van ez a Rise, vagy Rise, nem tudom, hogy kell ejteni, ez a Son of Roma, ahol egy harmadik nézetes csatába vehetünk részt, egy katonával természetesen. Amit bemutattak nekünk, az egy várépület, vagy inkább egy ilyen határvonal mentén elhelyezkedő védelmi bázis átvétele volt. Nagyon érdekes volt, nagyon tetszett nekem, bár ahhoz képest, hogy azt hiszem CryEngine 3-as, vagy CryEngine vagy Frostbite 3 hajtja, nem CryEngine 3, azért többet vártam van, de szép, meg nagyon-nagyon egyedi. Ami még ott volt, ugye a Microsoft megvillantotta a Quantum Break-et, ahol megállíthatod az időt, vagy megállítják neked, nem tudom, és van 60 másodperced arra, hogy megments, hogy megölj valakit, nem tudom, hogy pontosan mi ez, de az a lényeg, hogy ez egy ilyen idő megállítós, időtöréses, időszakításos kombó lesz, nagyon-nagyon érdekesen néz ki. Ami még ott volt, ez a Sunset Overdrive, azt hiszem ez volt a címe a játéknak. Ezt úgy képzeljétek el, mint hogyha a Borderlands grafikáját egy kicsit megkomolyítanák, és bedobnánk egy városba. Bedobjuk egy városba, egy szabadjárkálós városba, ahol bakelitlemezektől kezdve a fantás PET palackon keresztül mindennel ölhetsz, úgy, hogy a fegyveredbe beleteszed a PET palackot, és azzal durrantasz egyet a zombik közé. Nagyon jó kooperatív játékban lesz belőle, brutálisan nagyon jó ötlet, és ez is tök egyedi. Ahogy a Quantum Break is nagyon egyedi szerintem, legalábbis nekem most nem ugrik be olyan játék, amihez hasonló lenne, és nagyon jó. Na, ugye hát megint megmutatták nekünk a Forza 5-öt, most már egy kicsit bővebben láthattuk. Hát a Forza 5, hát semmi extrát nem hozott, hozta az elvárható minőséget, brutálisan jó grafika, bár szerintem már a Forza 4-en sem lehetett sokat javítani. Ez hozta ugyanazt a szintet, tényleg nagyon-nagyon szépen néz ki, de plusz nem tudott adni. De tényleg jó lesz, és jó lesz, tehát azért nagyon-nagyon brutálisan jól néz ki ez a játék, és biztos, hogy benne egy fizikán, meg a grafikán is azért itt-ott csiszolgatnak kicsiket, de majd meglátjuk, hogy mi lesz. Amikor én már azt hittem, hogy
lenyugszunk egy kicsit, nem nyugszunk le. Megmutatták nekünk ugye, hogy a World of Tanks meg fog jelenni Xbox 360-ra a nyáron, és ingyenes lesz. A World of Tanks, ami azért egy elég masszív, elég nagyszabású internetes játék, kíváncsi leszek, hogy a 360 hogy fogja bírni. De biztos vagyok benne, hogy jól fogják majd azért beépíteni a dologba, és biztos vagyok benne, hogy rendesen fog futni. Ami másik még, ami hát nem volt meglepetés, ugye hogy a Minecraft már megjelent, azt hiszem, hogy ebben a hónapban jelent meg lemezes verziója, és igen. Meg fog jelenni Xbox One-ra is, és azt állítják, nem más állítanak a készítők, mint hogy nagyobbak lesznek a térképek, mint amit PC-n generálni tudott a Minecraft. Ami igazából annyira nem gondolom túl nagy dolognak, inkább úgy mondanám, hogy mással ugye nem lehet kitörni a Minecraftból, tehát most nem mondhatjuk azt, hogy új grafikus motorunk van, és most már kör alakú lesz a gömb, meg ilyenek, meg tehát ilyen, ezt így nem lehetne. Hanem ilyenekkel, mert mással nem lehet ugye eladni, valamilyen marketinges szöveget be kellett lökni így a pofánkba, és ezt kaptuk. Utána pedig jött a Battlefield 4 single player video. Eszméletlen jelenet, anyahajó, süllyed, kettétörik, menekülünk, lövünk, zuhan le a vadászgép, becsúszik a vízbe, eltarolja az ellenséget, ratatatata, mindenhol brutális grafika, keressük az állunkat, felakasztjuk, visszatesszük, oké. Respawn Entertainment Infinity Wardból váltak ki. Beszarás, esküszöm beszarás, amit csináltak, 2014-ben fog megjelenni a játék Xbox One-ra és PlayStation 4-re. Azt hiszem PlayStation 4-re kicsit később. Képzeljétek el azt, mondjuk így rakjuk össze a játékokból, jó? Megpróbálom nektek így összeállítani. Call of Duty Seriesből vegyük ki az akciódús jeleneteket. Ez oké, ezt így betettük a Titanfallba. Fogjuk a Mirror's Edge-t és vegyük azt, hogy mindenhol ugrálhatsz, jumpolhatsz, köteleken ereszkedhetsz, ratatatata. Tehát ezt a Mirror's Edge Engine fizika cuckombot. Fogjuk meg, tegyük be a Titanfallba. Utána vegyük ezt a... nem fog eszembe jutni. Ez az internetes játék. Hát tudjátok, ahol a robotokkal kell menni. Fogjuk meg, vegyük ki belőle a mekeket, ezeket a robotokat, és tegyük be. Gyúrjuk jól össze, adjunk hozzá egy kis Frostbite 3-at, és paf, Titanfall. Beszarás. Fegyverrel ment a faszi, futott, lőtte az ellenséget, elővette a nagy gépágyút, szétlőtte a meket, lehívta a meket, beszállt. Szétküldött mekkel mindenkit, utána kiszállt belőle, eszméletlen, kurva jó. Pörgős a játék. Kész. Tehát nem tudom szavakba önteni, hogy mekkora jó lesz ez a Titanfall. Brutálisan jó. De... oké, tehát túl vagyunk a Microsoft konferencián, én kellemesen csalódtam, nagyon jó játékokat mutattak be, beszarás volt az egész, tényleg nagyon durván jó volt az egész. Viszont a Sony egy pofán cseszett. Ugye most beszélhetnénk a két konzolnak az összehasonlításáról, de azt majd egy másik videóban szeretném kifejteni. Úgyhogy most beszéljünk arról, hogy a Sony mit csinált a konferenciáján. A Sony megmutatta nekünk, hogy ilyen lesz a PlayStation 4 egy az egybe ugyanolyan, mint az Xbox, csak mi a tetejét megütöttük és szétcsúszott az egész gép. Ez nem VHS? Mikor fogjuk leszólni a PS4-et is? By the way, térjünk vissza inkább a játékokhoz. A Sony megint bemutatta, hogy ők jó kis mandulaszeműek, és semmi mással nem képesek, csak arra, hogy játék, szarul! Megint olyan játékokat csinálnak, ami csak a kis 5-6 éveseknek lesz jó. Miért jó egy olyan játék, aminek az a lényege, hogy egy olyan kis lényt irányítunk, aminek a közepén van egy kő, és amikor széthullunk, akkor az összerakja újra, és ilyen hülye, ilyen lebútított hack and slash játék, ahol ugrálnunk kell, olyan, mint a Rayman, csak más. Ilyen új köntösbe akasztották a Rayman-t, ez kurva unalmas. Unalmas az összes játék a Sony-nak, nem is tudok feleveníteni egy konkrét címet, végignéztem a konferenciát, de unalmas. Semmi olyan játék nem volt, amire azt mondom, na ez rohadtul megfogott. A Microsoftnál az összes játék ilyen volt, amit nem mutattak, keveset mutattak, de azok brutálisan jók voltak. Egyszerűen elsöpört mindent. Megmondom őszintén, a Ubisoft konferenciáról sajnos lemaradtam, de ott is hallottam, hogy a Tom Clancy's Division, igen, Tom Clancy's Division játékról, ami megint csak rám nagyon-nagyon mély behatást tett, mert hogyha megfigyelitek a trailert, akkor láthatjátok,
hogy a játék egy MMO lesz. MMORPG. Hogy ezt hogy oldják meg, azt nem tudom. Igazából, amit láttam a trailerben, hogy egy nagy város térkép van, ugye, amit mutatta, hogy hol vannak a csaták. Na már most akkor szerintem ez egy olyan játék lesz, ahol így igazából egy squaddal bementek egy városba, és ott lehet csatázni, de roleplay game lesz. Azt írták, hogy roleplay, tehát RPG oda volt írva. Ha csak ez nem azt jelenti, hogy lesz benne RPG, akkor ez bizony roleplay game lesz, ami nagyon-nagyon érdekes újítás lesz, mert nem igazán emlékszek én harmadik nézetes roleplay akciójátékra, de kíváncsi leszek, hogy mit hoz ki belőle a Ubisoft, bízok benne, a Ubisoft megint amúgy ebben a játékban is beletett, hogy csíkokkal összekötünk mindent, mert attól skifinek néz ki a játék. Nagyjából körülbelül ennyi, én a Wii, meg Wii U, meg az ilyen hülyeségeket nem néztem, a Nintendo engem nem hozott házba, soha nem is szerettem igazából a Nintendo konzolokat, de így ezek így, tehát ezeket fontosnak tartottam. Ezek megnéztem, és akkor körülbelül én ezt gondolom erről. Szerintem a PlayStation 4 is egy VHS, illetve nem, mert az Xbox sem egy VHS, és a PlayStation 4 sem VHS lejátszó. Mind a kettőnek megvan a maga kis stílusa, nekem az Xbox jobban tetszik, mert az ilyen letisztultabb. A PlayStation 4 már megint olyan ilyen korcsosan néz ki, mint a PS3, hogy ilyen kis nyomít. Tehát a PlayStation 3 is olyan szép volt, le volt domborítva, meg minden, de olyan bután nézett ki, és ez megint ugyanolyan. Az Xbox egy jó, masszív, erős gépnek néz ki, ez meg olyan, mint hogy megfogták volna az Xboxot, lecsaptak volna 20 cm tetejéből, és a maradékot meg így ököllel megküldték volna felül, és így megcsúszott az egész gép. És így ferde. Tehát furcsa, nem tudom, nekem nem. Az Xbox One az meg olyan masszív. És most megint majdnem belementem az összehasonlításba, de nem, mert azt majd egy következő videóban fogjátok hallani. Köszi a figyelmet, sziasztok!